Kassai Viktor vezeti a Real Wolfsburg BL negyeddöntő visszavágóját, a németek 2-0-ás előnyről indulnak Madridban, az odavágón. Ott volt a Farkasok második csapatának magyar labdarúgója Bobál Gergely, gárdája tegnap az Oldenburg ellen az első helyről döntő meccset játszott és nyert. A magyar csatárt kapcsoljuk most. Szia, jó reggelt kívánok! Sziasztok, jó reggelt! Gergő, ugye Oldenburg-Wolfsburg 2-1-2, és ezzel át is vettétek a vezetést az Északi Regionális Ligában, ugye ez a harmadik vonal. Ez egy igazi rangadó volt? Igen, igen. Szerencsére sikerült nyerni, és így átvettük a vezetést, bár még a Oldenburgnak van egy elmaradott meccse, ha nyernek, akkor 2 pontra mennek tőlünk, de ez így nagyon nagy lélektani győzelem volt. Miért a 19. perctől játszottál, Gergő? Hát volt egy sérülésem, már előző héten megsérültem, és nem voltam még 100%-os állapotban, de tudtam szerencsére játszani, így is beálltam a 19-be, de le is cseréltek a végén, mert nem bírtam végig játszani. Na most egy rendkívül izgalmas mérkőzés volt a listavezető ellen. Mi döntött a javatokra idegenben? Hát szerintem az, hogy egyrészt jobb csapat vagyunk, másrészt pedig az, hogy hát volt ugye 3 kiállítás, 2 nálunk, 1 náluk. És hát így nagyon nehéz volt, meg izgalmas meccs volt, mert a szurkolók, ugye 5-6 ezer ember volt kint a Oldenburgban, és hát nagyon belehajszolták így az ő csapatukat, meg a bírót is ezekbe a hibákba. De szerintem az győzött, hogy mi, nekünk volt körülbelül 3-4 helyzetünk, abból 2-t berúgtunk. Nekik meg azért nagyon nem is volt helyzetük. Talán a szabad rúgásból rúgtak egy gólt, de azon kívül nem nagyon volt nagy lehetőségük. Na most itt a operatőr kollégáknak is felcsillant a szem, amikor 5-6 ezer nézőt mondtál. Mennyiben jellemző ez a rangadón túl, például nálatok Wolfsburgban, milyen nézőszám szokott összejönni? Hát nálunk ilyen 1000 körül vannak a nézők, de idegenben, például ezen a Oldenburgban, vagy Flensburgban, vagy Meppenben, ott voltak ilyen 3-4 ezeren minimum idegenben. Hát jó, hát ez a magyar NB1-ben se tűnnének rossznak ezek a számok, nem? Hogyha ez a szomorú helyzet. Hát igen, itt nagyon szeretik a focit, ugye, és hát ez az első sport az országban, szóval hát kiállnak így az idegenben, vagy hát így a hazai meccsekre így az emberek. Csak ugye nálunk mi második csapat vagyunk, így azért annyira nem vagyunk igazak. Hát és van egy eléggé komoly első csapatotok, mindjárt beszélünk arról is. Még erre a meccsre visszatérve, ahogy mondtad, hogy a 3 kiállítás, hosszabbítás is volt, ez egy kemény meccs volt. Mennyire dőlt el a bajnokság szerinted? Ahogy ezt mondtad, van még egy elmaradt meccsük, ti meg erősebb csapat vagytok, tehát ez hogy áll ez a téma? Hát tulajdonképpen még ugye van nekünk 6 meccs, nekik 7. Nekünk könnyebb azért a sorsolásunk, mert mi csak egy nehéz ellenféle játszunk. A többi az ilyen vagy kieső előtt, vagy középcsapat, akinek már azért annyira nem fontos ez a bajnokság, mert felfelé már nem tudnak menni, meg lefelé se. Szóval hát mindenféleképpen a mi kezünkben van a sorsunk, úgy érzem. És hát ez egy lélektani győzelem volt inkább a Oldenburg ellen, hogy mi azért, mi is azért fel akarunk jutni, meg mi is azért ott vagyunk elő. Gergő, neked eddig bejött-e az, ami miatt Wolfsburgba mentél játszani? Hát a bejövés az, hát még nem, mert ugye még szerződést még nem kaptam, de erről majd következő pár hétben, hónapban fogunk beszélni, remélem. Hát tulajdonképpen én ezért jöttem ki, hogy hát így kint tudjak maradni még egy ideig. Világos, tehát hogy a kölcsönszerződés a szerződésé váljon. Milyen esélyt látsz most erre? Az eddigi teljesítményed alapján. Hát most így szerintem pozitív így az összhang, mindenki pozitívan beszél rólam. Remélem ez így is marad, amit ugye a vezetők, az edző. És hát mindenféleképpen azon vagyok, hogy feljussunk, és hogy én is minél jobban játszok, vagy több volt rúgok. Milyen szoros a kapcsolatotok az első csapattal, a Bundesliga csapattal? Hát így a mással edzünk, más két külön létesítményben. Mi a női csapattal együtt, egy helyen, vagyis hát nem egy pályán, de egy helyen edzünk, a felnőtt pedig teljesen külön. De már volt sok edzőmeccset játszottunk egymás ellen, ugye akik válogatott szünetben például, vagy amikor kevesebbet játszottak a többiek, vagy elmaradt a meccs, akkor ilyen edzőmeccsek voltak, de tulajdonképpen tőlünk 5-6 edzenek fent, vagy edzettek fent, ugye a nyár alatt.
Ugye ez mindig változó, attól függ, hogy a felnőttben kik a sérültek, vagy ki nem. De hát úgy mondom, hogy szoros a kapcsolat, mert többen is voltak már keretben is, meg játszottak is. De hát azért még az más szint, mint ez a másik csapat, vagy az első csapat, azért van egy minőségbeli különbség. Például ez a Wolfsburg 2-es csapat, ahol futballozol, ez mivel vessük össze mondjuk a magyar MB2-ből, nem es neki? Hát szerintem nem. Sőt, nagyon nem? Hát elején lennénk szerintem. Az elején lennétek, azt mondod. Uh-huh. Na most, ha azt nézzük, hogy volt-e idén arra példa, hogy a második csapatból jó teljesítménnyel valaki a nagy csapatba bekerüljön, tehát hogy játszon tétmeccsen, mondjuk bajnoki mérkőzésen? Hát tétmeccsen nem még, sajnos, de padig eljutottak már pára. Mert úgy, hogy amiki tőlünk volt nyártól, az csak padig jutott el, de vannak, akik fönt edzenek, fiatalok, és ők játszanak vissza hozzánk, idézőjelben visszajátszanak. Ugye nem kapnak annyi lehetőséget, és nálunk állandó lehetőséget tudnak kapni. Jó, tehát akkor van egy eleven kapcsolat és áramlás, tehát a játékosok előtt ott van egy kép, hogy érdemes csinálni, mert nincs lezárva, tehát nincsen, hanem be lehet jutni. Hát meg főleg így, hogyha meg tudjuk nyerni a bajnokságot, akkor még nagyobb rivaldafény jut ránk, meg hát így a fiatalokra is, mert vannak azért tehetséges játékosok a csapatunkban is. A Bundesliga meccseket megnézitek mindig? Mondhatjuk, hogy szinte kötelező? Hát igen, persze, amit meg tudunk nézni, azt meg tudjuk nézni. És hát én mindig elmegyek, mert ugye fontos is, hogy lássuk, hogy milyen hangulat van, fel lehet készülni rá, hogy ha véletlenül ott játszanánk, akkor tudjunk ezzel operálni, hogy érezzük a feelingjét a dolgoknak. Hát tulajdonképpen ez a legfontosabb, hogy kimenjünk és tanuljunk ezekből a meccsekből. Na, ilyen szempontból milyen volt a hangulat a Real elleni BL mérkőzésen? Hát szerintem az idei legjobb meccs volt, hogy a Wolfsburgnak is, a csapatnak, meg így a szurkolók is. Hát szerintem az nem is jöhet át, szerintem tévén keresztül, hogy milyen hangulat volt ez az egész. Te adtál egy kis esélyt a csapatodnak a mérkőzés előtt a győzelemre? Hát én az első, én bíztam benne, hogy az első meccs az, ha nem kapunk ki, amit ha X lesz, vagy nyerünk, akkor lehet esély. Így meg főleg, úgyhogy 2-0 és gólt nem kaptunk hazai pályán. Ez így nagyon nagy szansz, hogy szerdán ez sikerüljön. Kéne egy gólt rúgni Madridban, nem? Hát kéne. Akkor hát már... ha egyet rúgunk, a Real 4-et nehezen szerintem. Azt nem hiszem, aha. Egyébként mi hozta ezt a sikert, ami magabiztos és egy nagyon jó eredmény a párharc szempontjából? Lebecsülte a Real a Wolfsburgot, és amikor már észbe kapott, akkor késő volt? Vagy ez így nagyon egyszerű, mert azért ők is csak azt fociszták, amit hagyták nekik? Hát szerintem ez nehéz kérdés. Hát szerintem nem becsült ez a Real Madrid le a Wolfsburgot, főleg úgy, hogy BL lejjebb döntő. Szerintem itt egy csapatot se lehet lebecsülni, ez nem hiába jutott oda. De tulajdonképpen szerintem a mentálisan jobbak voltak a mieink, mert hát így a német foci az így szerintem így átragadt azt, hogy mentálisan is dolgozni kell nagyon sokat a pályán is, pályán kívül is, de ez szerencsére beérett most ezen a meccsen. Mert tényleg előrejátékban is sokkal több helyzet volt, védekezésben Reálnak alig volt helyzete, alig megszűrték a középpályát, és szerintem ez nagyon nagy győzelem volt. Mit gondol? Nem, hát ugye azt mondod, hogy szerinted meg lehet a továbbjutás Madridba, azt a meccset te hol fogod nézni? Azt tudod-e már? Hát szerintem itthon vagy a csapattársaimmal, ezt még nem döntöttük el. Uh-huh. Na most az, hogy a nagy csapat a Mainz ellen hétvégén döntetlent játszott, azt lehet úgy is mondani, hogy lehet, hogy már kicsit rá is pihentek erre a visszavágóra? Hát szerintem igen, persze. Hát a Draxler nem játszott, nem is volt keretben, a Rodriguez csereként, tehát a Vieirinha is csereként, ugye a szélsővédőknek nagy nehéz feladatuk lesz majd, ugye Ronaldóval meg Bale-lel, szóval ezért pihentek szerintem. A középpálya az megmaradt, szerintem az jól működött most is, meg a Real ellen is, de ugye szerintem az lesz, hogy védekezni kell, aztán kontrából egyet kell rúgni, mert a Real képes 3-4-et rúgni, 2-3-at rúgni, de szerintem, ha egy gól lesz, onnantól nagyon nehéz lesz. Na most, Gergő, azt mondd meg végül, hogy szerinted mikor jöhet el az idő, eljön az idő, és mikor jöhet el, amikor te ebbe a Wolfsburgi első csapatba játszhatsz majd? Hát szerintem ez évek kérdés, egy-két év
mire fejlődök ahhoz, arra a szintre, ami a Bundesliga szintje. Hát ugye azért még nagy a különbség a mi osztályunk és a Bundesliga között, de tulajdonképpen az a lényeg, hogy ezt a utat szűkítsük, hogy az én részemről is, meg a csapat részéről is, de szerintem ez még évek, hát egy év minimum, egy-két év minimum az, hogy én standarden, hogy játszak felnőtt csapatba. És a legvégül azt mondd meg, hogy a saját posztodon, a saját képességeidben mi az, amit leginkább fejleszteni akarsz, és fejleszteni kell ahhoz, hogy mondjuk egy ilyen nagyon komoly célt elérje? Hát szerintem ez mentális és fizikális oldal az, hogy hát mi alapképességek megvannak, csak ezt sokat kell fejleszteni, az, hogy ez meccsen is kijöjjön, hogy meccsen is be tudjam rúgni a helyzetekkel, de labdátvétel, labdák megtartása, lövések, szóval így ez a lényeg, hogy ha mentálisan és fizikálisan rendben vagyok, és rendben van a csapat is, akkor nagy célok lehetnek. Hát kívánjuk neked, hogy jöjjön össze, és legyen ebből szerződés. Mindenesetre hát ez egy erős tavaszt a hátralévő időszakra. Köszönöm szépen, hogy velünk voltál. Szia! Szia!